Sziasztok, én Laci vagyok, és ez itt a Game Geek. A 97. heti adagot látjátok úgy, hogy fogyasszátok felelősséggel. Nem akarok érteni, egy icipici csúsztunk a heti adaggal, de föltartott egy egyiptomi isten, de most már elintéztem. Ez az! És? Megvolt? Na, valami. Ahogy megszokhattátok az első rész alapján, most jöjjenek a szösszenetek. Magyarországon hivatalosan is elismerték az e-sport létjogosultságát, ugyanis a kompetitív videójátékokat kormányzati támogatással fogják elősegíteni, a V4 országok összetartását is össze fogják ebben montázsolni, gyakorlatilag 2 milliárd forinttal támogatják az helyi, lokális, közép-európai e-sport rendezvény szervezését, amit az 1 millió magyar e-sportér egyesület fog kapni. Szép volt, srácok! Hajrá! Én és Oszi is ott leszünk a november 18-ai Play-en, ami tényleg kiemelkedő olyan szempontból, hogy már régen volt ennyi jó játék és ennyi új játék a Play-it felhozatalában. Gyakorlatilag olyan játékokat is ki lehet próbálni, amit nem tudtok, hiszen még nem jelent meg. Ezzel párhuzamosan a videósok kommunikációja is elég erősen változott, ugyanis a rendezvényben van egy másik rendezvény extra díjért, plusz ráadásul, ha észreveszitek, a Play-it-es kommunikációk különböző felületeken arról szólnak, hogy nem is baj, nem fognak zavarni a videósok, el vannak zárva egy külön részen, meg hogy nem is már a videósokról szól, hanem a játékokról, és egy ilyen kis fura bizonygatása szerintem olyan dolognak, ami felesleges, vagy kár róla beszélni. Új Niantic játék fog megjelenni 2018-ban, ők csináltak a Pokémon Go-t is, ez Harry Potter Go lesz. Igazából a Harry Potter Wizards Unitról van szó, amiről semmit nem tudunk, de mivel kiterjesztett valósággal foglalkozott eddig is a cég, gyakorlatilag valószínűleg ez is egy ilyen játék lesz, és mivel a Harry Potter univerzuma szép, nagy és tele van lehetőségekkel, a fanbrigádja meg óriási, szerintem ez is hatalmas siker lesz. Komolyan mondom, az ember azt hiszi, hogy ismeri a világot, mert már tudod, hogy mire számíthatsz, ez jön, az jön, nem fog ér, egyszerűen nem lesz meglepetés. És most mi van? Jön a vámpír. És nem úgy, hogy ki vagyok akadva, mert jön majd egy vámpír, azt nem lesz vérem, hanem jön a vámpír. Single player tartalom, csak kampány, nincs benne multiplayer, nincs benne co-op, nincs benne DLC, nem lesz benne lootbox. Hát mit képzelnek ezek a fejlesztők, komolyan mondom. Így kiadni egy játékot? És ráadásul azt mondták, gyerekek, hiszünk benne, van még ötletünk, majd lesz egy... Ki sem merem mondani, majd folytatásba rakjuk bele. Nem egyből bele DLC-kbe, meg Season Pass-ba. Elkezdjük, majd eladunk 500 ezeret, akkor megérte a játék. Ha eladunk 1 millió darabot, akkor nagyon megérte, és akkor folytatjuk. Játékos berkekben az egyik legfrissebb szappanopera a Visceral Games-szel történt dolgok, akik igazából egy Star Wars játékon dolgoztak is, és az EA egyszer csak bezáratta őket, feloszlatta és ennyi. Ők azok, akik különben a Dead Space sorozatról híresek, és avval futott föl maga a fejlesztő csapat, a harmadik résznél kicsit legyengültek, elkezdtek új berkekbe nézni, belementek egy kalózos játékba, de akkor jött a Black Flag, úgyhogy azt eltörölték, aztán utána elkezdtek egy Uncharted versenytársnak szánt Star Wars játékot, ami a Ragtag lett volna. Tartottak a kiadónak egy nagy bemutatót, és utána bezáratták az egész fejlesztő csoportot, azt mondták, hogy a játékot teljesen előről kell kezdeni, máshogy folytatjuk, és onnantól kezdve kalapkabát a Visceral Gamesnek. Amit sajnálok, mert szerintem tehetségesek voltak, csak meg kellett volna találniuk újra magukat egy nagy sorozat után, ami mondjuk nehéz. De tiszteletből úgyis elő fogjuk venni a Dead Space sorozatot, meg az én egyik kedvenc játékom a Dead Space sorozat. Különben is szerintem minden adott hozzá, ugyanis Oszi fél a sötétben és nem szereti a horror játékokat, úgyhogy vágjunk bele! A mostani fő témának a BlizzCon 2017-et választottam, ezt fogjuk elég jelentősen kivesézni. Nem nagyon vettem észre, hogy külön kértetek volna valami másnak a kiemelését, ennek most van a lehetősége, úgyhogy folytassuk is. A Blizzard megteheti azt, hogy saját rendezvénye van, már 12 éve, ez a 12. BlizzCon, amit megrendez, ilyenkor gyakorlatilag a saját játékainak, az e-sport versenyeinek döntőjét és mindenféle katyfaszát összerakja, plusz az összes bejelentéseit ide rakja be, és mindenki, aki szereti a Blizzard játékait, meg van hívva. Mondjuk. Persze ennek a jegyárnak kb. 58 ezer forintos értéke van, de egy igazán különleges rendezvény, ami tényleg megéri és rengeteg pluszt ad, csak a jeggyel és csak az elektronikus jeggyel, ami egy kicsit olcsóbb, tudsz megnézni mindent a rendezvényen, de persze a főbe e-sport versenyek és a nagy bejelentéseket ingyenesen is streamelik. A mostani BlizzCon november 2 és 4 között zajlott, nagy érdekesség, hogy a Diablo teljesen kimaradt a mostani BlizzConról, egy új
infót sem kaptunk róla, gyakorlatilag semmit. Mindenképp szeretnék beszélni a BlizzCon-os cosplayesekről, mert sokan el szokták felejteni, én még ne a doboz mögülről beszéljek. Az elsőjét most egy Hogger nyerte, és tök érdekesség az is, hogy mindig más zenekar lép föl, általában rockos stílus, most például a Blizzard záró akkordjaként a Muse lépett fel. Az e-sport fronton stagnáló dolgok történtek, gyakorlatilag no változás, Dél-Korea elvitt mindent, egyedül a WoW arénát nem ők nyerték, különben minden más versenyben dél-koreai csapat győzött. Hajrá, Dél-Korea. Mint mondtam a Diablo kalapkabát, úgyhogy menjünk szépen sorba, mi van még a Blizzard házatáján? World of Warcraft. Bejelentették az új kiegészítőt, a Battle for Asgardot, ami igazából a... klasszicitás igazi World of Warcraft-jába akar minket visszarakni, amikor a Horda és a Szövetség még brutálisan harcolt, ők mindig is harcoltak, de egy igazi brutális nagy csatával jelentik be az egészet, és ez lesz az egész kiegészítő központja. For the Alliance! Felébreszte bennünk újra azt, hogy itt azért két monumentális, szuper nagy csapat folyamatosan harcol egymással. Az új terület egy három kontinensből álló rész, ahol gyakorlatilag egy ütköző zónát képzeljetek el, itt mennek most a nagy csaták, Kul'Tiras a Szövetség oldalán, Zandalar a Horda oldalán, új terület, 120 levelig fejlődhetünk, mindenféle csillogás és új lények, ez standard, ezt a videóból kiderült. Emellett a trailerben látható hatalmas csata jelenetet egy óriási diorámával fizikailag megcsinálták a BlizzConon, rengeteg kis 3D-vel kinyomtatott kis katonából és kirakták az egész csatát. A különleges benne az, hogy a katonák nem sima talpasok voltak és mondjuk orkok, hanem létező WoW karakterek, pontosabban a BlizzCon látogatóinak a WoW karaktereit válogatták ki randomra, berakták szépen, kinyomtatták 3D-be, és mindenki ott van felismerhetően, erre külön van egy weboldalon meg is találhatod a saját karakteret, ha kim volt a BlizzConon és beválasztották a tiédet. Az enyémet sajnos nem. Mint mondtam, a nagy infobejelentések is ilyenkor jönnek, a WoW igazi különlegessége a nagy sírás meghallgatása után jön a Vanilla WoW Server, amit egyszerűen World of Warcraft Classic-nak hívnak, a 2014-es első megjelent WoW-ot fogja visszaadni mindenféle kiegészítő nélkül, de gyakorlatilag azt mondták, hogy dolgozni kell rajta, és nem pontosan azt tudják visszatölteni, azért, mert ugye már azóta grafikai motorjavítás történt, mindenféle javítás történt, és ugye a WoW indulása sem volt zökkenőmentes, nem egy 1.0-es verziót akarnak visszatölteni, hanem kicsit dolgoznak rajta, és egy gyönyörű szép Classic szervert fogunk kapni, és játszhatunk kiegészítők nélkül is. A másik nagyon fontos újítás a PvP és PvE szerverek eltörlése, ugyanis az előző kiegészítőben a Legionsben jött be az a fejlesztés, hogy a karaktereddel végigjárhattad a területedet, és a karakterhez igazította a terület nehézségeit, egységeit, és így tudtál fejlődni és harcolni. Ezt az egész világra ki fogja terjeszteni a WoW, és innentől kezdve nem is kell megvárni az új küldetéskönyvben, a következő frissítésben ez már benne lesz. Gyakorlatilag a régi területekre is érdemes visszanézni, ugyanis a karakteredhez szintezi a területek nehézségeit. Persze nem azt kell elképzelni, hogy az első levelesen ugyanúgy 110 meg 120 levelesen fogsz gyilkolgatni. A területek szintezve vannak egy minimális és egy maximális level között, viszont nagyon jó újrajátszhatósági lehetőséget adtak ebben. Ha már megvolt az igazi csata, akkor jöjjön a kocsmai viadal, Hearthstone. Bejelentették az új kiegészítő, Kobold Szent Katakombs igazi D&D alapú régi őskövület RPG-re fog hajazni. Tényleg katakombák, tényleg barlangok, eldugott kincsek, sárkányok és rengeteg koboldok. Nincs ok, már így is többes szám. Ahogy nem kínaiakok. Meg rengeteg gyertya ugye a fejükön. A Mamut sorozat legutolsó kiegészítőjét kapjuk ebben 130 lappal, egy Dungeons Rune nevű single player kiegészítővel, ahogy gyakorlatilag dungeonöket fosztunk ki. Olyan egyszerű metodikával, hogy 8 kihívásunk lesz, gyakorlatilag a gép randomra állít össze 4-5 fajta összeállításba egy ellenfelet nekünk, és őt kell legyőzni. Ha mindenféle kasztal legyőztük azt az ellenfelet, akkor egy különleges hátlapot fogunk kapni. Bejött egy új képesség, ami nagyon-nagyon várható volt már a Hearthstone-ba. Magic Belly már megjósoltam nektek, hogy a Hearthstone akkor fogja elérni az igazi csúcsát, amikor a saját paklithoz egy kicsit hozzá tudsz nyúlni. Úgy értem, hogy tudsz befolyással lenni a húzásodra, vagy hogy mivel játszál. Ez nagyon fontos az alapvető ilyen kártyajátékokban. A Hearthstone is most már végre meglépte, nem a teljes randomítás felé ment el, hanem a Recruit, az új képesség gyakorlatilag a paklitból húz ki randomba egy karaktert. Na most te ezt tudod befolyásolni, ugyanis hogyha
az a képességű Rikyut 5 manna fölötti lény, és te bizony egyszerűen egy 5 manna fölötti lényekre építetted a paklit, vagy pár bizonyos lényre, akkor ezzel a képességgel mindig azt a lapot fogod kihúzni. Remélem ezt értitek, és nem kell annyira magyaráznom, hogy mi a taktika ebben. A 8 kihívás folyamatos fejlődését és ezt a dungeonös lootolást nagyon jól visszaadták, 15 lappal és 15 HP-val fogsz indulni, és ahogy győzöd le a bosszokat, ahogy szeded tőlük a lapokat, ahol fogod kiegészíteni a saját paklidat, és úgy mész szépen tovább a dungeonök mélységébe, és a HP is persze egyre nagyobb lesz. A Blizzard most nagyon ráment erre a damage-es healerek egyszerre, és a támogató legyen izgalmas. A HOTS új hősei gyakorlatilag ilyen sárkány stílusban jönnek, jön Hanzo az Overwatchból, és fogja lövöldözni a sárkánynyilakat, és jön Alexandraza, aki gyakorlatilag a WoW-ból lévő sárkányokat fogja képviselni, ő egy ilyen sárkány anyuka mágus, aki gyakorlatilag egy jó csaj testében néha belebújik és avval mászkál, vagy különben piros sárkány formájába gyilkol a területen. Igazi különlegessége, hogy pikkelyes. Na, igazából az, hogyha nagyon kéne hasonlítanom, akkor a Dotából a Two-Headed Dragon van átemelve, avval az extrával, hogy nem fagyasztani tud, mint támogató karakter, hanem gyógyítani. A lövése friendly gyógyít, ellenfele csebez. Ilyen nemes egyszerűséggel működik az egész, és erre még ráerősítve az, hogy a képességei sárkányként sokkal erősebbek és jobbak, és egy elég brutális kis karakter. Ráadásul a sárkány formában a lassítások nem annyira hatnak rá, redukálódik ezeknek a képessége. Hanzo meg Hanzo, ugrál, lövöldöz, nyilakkal, mint ahogy az Overwatchba. Semmi különlegesség, látszik is, hogy a sárkányra jobban ki van hajazva ez a páros. De persze nem ússzuk meg update-ek nélkül, rengeteg mechanikai átdolgozást raknak bele a játékba, gyakorlatilag a stealth rendszerhez hozzányúlnak, máshogy fog kinézni az, aki láthatatlan. A voice chatet és a kamerát is fogják bilizgálni, ami nem tudom mennyire fog hozzáadni a játékhoz, reméljük, hogy jelentősen. És nagyon sok apró mechanikai átdolgozást ígérnek, ami igazából battlegroundokra fog kihatni. Kicsit szerintem így kozmetikázgatnak, nem feltétlen a kinézeten, értsed jól. Az Overwatchban a PTR szerverek tesztje lesz az igazán különlegesség, amit igazából a Blizzard különleges világában fognak tesztelni, ami egy óriási nagy vidám park, összekeverve a Blizzard össze is jóságát. Warcraft, Starcraft, Diablo minden megtalálható, ugyanez izgalmasan érvényes lesz a skinekre is, amit ráadásul a normál lootboxból tudtok szerezni, és tényleg ez a három játék nagyon erősen fog hatni az Overwatch skinekre. Érdemes lesz őket beszerezni. De persze itt sem maradunk különlegesség nélkül, bejelentették Móriát, az új hőst, aki igazából valami Dark Templar, biológiailag hozzányúlt magához, és nem Hulk lett belőle, hanem egy ilyen lila és sárga dzsuvával okozó néni, aki ultiban lila és a sárga dzsuvát egyszerre nyomja egy nagy kámehámébe, és az a lényeg, hogy a lilával brutálisan sebez, a sárgával brutálisan gyógyít, és amikor egyszerre használja, nem hinnétek el, de friendit gyógyít, ellenfelet viszont támad ez a sebzés. Kicsit ismerős, nem? Allow me to repair the damage. Az új térkép különben 2018 elejére várható, és nagyon-nagyon-nagyon izzadságszagúan érzem azt, hogy próbál a Blizzard eleget tenni annak, hogy a támogató hősök tényleg játszhatóak legyenek. Már hát Mercyt is az egekbe változtatták, hogy már mindent tud szerencsétlen csinálni. Gyakorlatilag most is ez a támogató és dealer karakter egyben, nem tudom már hogyan átadni. Csupán egy túlélő maradt. Dobjátok a padlóra! Tessék? Hát dobjátok a padlóra le! Reinhardt kapott egy jó kis videót, ami aztán hát ilyen könyvfakasztó lesz. Gyakorlatilag az ő története, hogy még tiniként csapkodja a robotokat, és hogy miért is változott meg, és ő miért is tankja minden egyes élő embernek, és bárki, aki hívja, akkor megy. Nagyon érdemes, nézzétek meg. A végére hagytam a legtisztább dolgot. StarCraft 2 november 14-től ingyenes. A Terran single player-t megkapjuk teljes egészében, az egész StarCraftot, a multiplayer hozzáférést megkaptuk teljes egészében ingyenesen, a kiegészítőkért, tehát a Zerg és a Protoss kampányokért fizetnünk kell, azt meg kell venni, hogyha szeretnéd, de kvázi az egész StarCraftot ingyen hozzáférhetsz. Már most is bele volt építve egy olyan funkció, hogyha van olyan barátod a BlizzCon akontoddal, akinek megvan a StarCraft, ő beívhat téged játszani, és gyakorlatilag a teljes StarCraft-jához hozzáférhetsz, még multizhattok is együtt. De ez már mutatta, hogy merre fele kacsingott a Blizzard, nagyon jó lépés abba, hogy folyamatosan egyre több online multiplayer ember legyen, akik játszanak, és hát föl kell pörgetni a Blizzard kontokat, ugyanis majd
Azt csinálni kell. Házon belül főzni, nyurakat terelgetni, az mindig jó dolog. Teljesen elégedett vagyok a mostani Blizzard felhozatallal, remélem, hogy a nagyobb részeket át tudtuk futni, és így egy ilyen csokorba át tudtam nektek adni, hogy mi történt a mostani BlizzConon. 2018-ban megint újra lesz. Nagyon nagy érdekesség, hogy a Diablo-t hogy lehetett ennyire kihagyni, és nem azért, mert hiányolom, de tényleg, tehát a Diablo szerintem az egy fájdalmas pont. Jöttek a kiegjei, de nem érzem azt, hogy az most annyira jól eltaláltuk, annyira divatosan megy ez a dolog. Érdekes lesz, kíváncsi vagyok a Diablo franchise-on, amit hoznak ki, de adja Isten, hogy most egy kicsit rakják félre, mindenki lootolja magát, grindelje magát a halálba, és a következő nagy pont a StarCraft 1 felújítása után, amiről megint nagyon keveset hallottunk, legyen a Warcraft 3 felújítása, az kéne nekünk nagyon. Főleg, hogyha már Classic WoW szerver is van. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, remélem tetszett a mostani heti adag. Várom az ötleteket, várom a kritikákat, nagyon szorosan és fontosan. Minden fontos linket megtaláltok a leírásban, megpróbálom a hírekkel kapcsolatos legfontosabbakat is oda berakni nektek, hiszen ez ilyenkor nagyon fontos. Ezen kívül semmi más dolgom nincs, mint remélem jövő héten az Isten kihívást már hamarabb tudom megcsinálni, mint remélem jövő héten újra találkozunk, de ha nem, akkor tudjátok, hogy ez csak heti adag, ahogy találok egy igazán fontos témát, amit ki kell dolgozni, szállítom az adagot. Sziasztok!